bal 2 full, ott jobb egy. Bal 4, 5. Bal 4, 5. Ez a száz, jobb 4, vág. Jobb 4, vág. Bal 1, fék, jobb 5, hát. És akkor bal 6, 7. Jobb 2, bal 1, átfék, jobb 8, ne vág. Nincs itt senki. Bal 5, 6, full, mehet. Jobb 4, ne vág. Jobb 4, ne vág. Bal 2, átfékezett. Bal 5, 6. Ott a bal 5, 6. Bal 4. Bal 4. Bal 1, átfék, jobb 8. Jobb 8. Ott a csíkunk, bakker. Ez bal 5, 6 volt. És akkor jobb 2 hosszú. Jobb 2 hosszú 100. Ott lesz bal 4. Bal 4. 100 retarder. Báró. Báró. Horizont full, még mehet. Jobb 4, fék jobb 4. És akkor bal 7. Bal 2 hosszú. Jobb 4. Jobb 4. Jobb 4. És akkor horizonton bal 5, 6. Bal 5, 6. Horizont full, mehet lefele. Jobb 1. 70, jobb 1. Ott jobb 1. Jobb 1. Bal 2, 70. Fék, bal 6. Jobb 6, 7. 50, jobb 5. Ezt amúgy vág, mert szerintem volt ott. Ez az. Ottan bal 1. Bal 1. Jobb 2, átfék. Bal 3. Bal 3. És akkor jobb 1, átfék. Bal 8, ne vág. Jobb 7, hosszú, ne vág. Csotolni nem volt, vigyasok. Ez az jó minden. Bal 1, bal 8, ne vág. Mehet. Jobb 2 ki. 50. Jobb 5 hosszú. Jobb 5 hosszú sár. Akkor homok, bal 2. Bal 2, jobb 3 vág. Jobb 3 vág. Jobb 3 vág, horizont full. Horizont full. Jobb 1, 100, és akkor retarder. Retarder báró. Bal 7. Bal 7, jobb 7. Bal 7, jobb 7. Jobb 7, bal 8. Bal 8. Jobb 8. Ottan bal 4. Bal 4. Jobb 2. És jobb 3 vág, és akkor meg bal 9 letér. Bal 9 letér, Pali. Szűk, nagyon szűk. Nagyon szűk. Jobb 8, szűk, szűk. És akkor horizont fék.
Szűk jobb hát, már is bányóc. Szűk. Ottan messze, majd jobb 4. És figyelj a szűkre, jobb 8 letér. Jobb 4. És jobb 8 letér. Bal 7, nyithat. Bal 7 nyithat. Vigyázz, vigyázz. Jobb 7. Bal 8. Bal 8, teszek ventilátort. Aztán horizont 100. Itt horizont 100. 100, ott a táblánál, vagy oszlopnál, vagy minden lesz ott. Bal 8. Fék. Jobb 9. Ott is jobb 9. 6-ra figyelj. És bal 8. Pat. Jó az így is. Ott bal 4, bezár 7. 7. Jobb 2, bal 2, horizont. Ott a jobb táblánál, jobb 8 letér. A stop táblának, figyelj oda. $700. Nem tudom mennyi víz van. Sima jobb, ottan egy csöppet vedd vissza, a következő faluban nyomniuk. Ott jobb 4. Retarder. Itt retarder a kanyarúton. Báró. Sima bal, sima jobb, be a faluba. Sima bal, sima jobb. 70, fék, nagy fék, mert bal 4 és bezár be 8. Menjünk be 8-ba. Gyorsak vagyunk, jobb 8. Jobb 8. Ott bal 8. Gumira figyelj. Sima jobb. Itt egy jobb 2. Bal 4, vigyázz, és akkor a jobb 9. Bal 7. És jobb 4 ki. Jobb 4 ki. Itt bal 5. Pattora figyelj. Bal 6. Jobb 2, és ott jobb 9 lesz. Fent, jobb 9. Vigyázz. Bal 9. Kettő, bal 2. Itt bal 2. Sima jobb 100. Sima jobb 100. Ottan bal 4 a végébe. Bal 8, vagy bal 4. És akkor számmal a jobb 8. Cél. Megy minden ventilátor. Hát, 2 forgás.